Elmesélem történetem. Jaj, de mór, kinyírta a családomat. Sajnos. Aztán megölte szeretett főnökömet, aki a Azkabanba volt. Zavarba, Azkabanba. Nagyon szerettem őt. Ki csinált ez az egész, de át kellett vegyem az uralmat. Nem tehettük azt, hogy itt az egész iskola belemenjen a tönkremenésbe. Nagyon sajnálom a rossz varázslatokat, amit elkövettem, de ezután is fogok. Azért gyűltünk itt össze eme társasággal, akik hű követőim. Meg szeretném nevezni oldalaimra azok emberek nevét, kiket majd ebben a nagy ceglédi iskolába, vagy Pilisi, teljesen mindegy. Az a lényeg, Borsodú Abaúj Zemplén megye. Szeretném, ha varázsköcsög megmutatnád nekem, hogy ki legyen mellettem hűkövetőm, s bajtársam, s igazgató helyettesem. Tudtam, hogy a szívem erre vágyott. Rozlizli lett az új barátom! Most pedig eltüntetem a sapkát örökre, mert rossz köcsög volt. Íme tiszta a világ újra. Végre ez a köcsög elment a WC-re. Hogy nézem ma meg ezt a királyi trónt itt. El fogom árulni ezt a főgonosznak. A Kurniónak. Kurnió, segíts meg! Hol a varázspálca? Ó, már ezek se a régiek, ezek a nymfat 10.000-esek. Ó, és ez a prostata uno. Hol vagy, drága barátom, Rossz Grizzly? Itt vagyok. Jöjj hát közelem. Itt vagyok, tesó, itt vagyok. Menjünk el, mentsük ezt a köcsög helyet, mert különben föltámad Amaz. Azt akkor nem ülhetek itt örökre. Aztán, ha megbosszultam családomat, megkeresem ezt a kis hernyónét. Majd kicsit eljátszogatunk.